Hát akkor muzsikáló szeretettel köszöntünk minden tavasztváró szívvel érkezett kicsit és nagyot a gyermekelőadók dalos délutánján. A mai megmérettetés igazságos értékelését Szántó Orsolya tanárnő, Józsa Zoltán és Bíró László tanár urak biztosítják. Gyertek, kedvesek, légy szíves, tapsoljuk meg, bátorítsuk az ő munkájukat. De hogy ne húzzam tovább a szót, mivel látom, hogy a csillogó szemű, apró művészek már alig várják, hogy felzendüljenek a hangszerek és elénekelhessék dalaikat, már is szóltam az első 4 bátor óvodalnokot, kiket Ábri Béla tanár úr népi zenekarával együtt segítettek a zenei felkészülésben. Fülöp Apor, Gál Máté, Gondos Noémi és Győrfi Balázs. Szenász, drága. Igen? Miről fogsz énekelni? El tudod mondani? Új zöldágról. És szoktátok ezt a játékot játszani az óvodában? Igen? És szereted? Gyere egy kicsit tarts szembe a száddal a mikrofont. Látod, én hogy csinálom? Az ügyes, mert akkor jobban veszi a hangot. Jó van, kezdheted is. Búj, zöld, zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújatokra. Nyitj ki, rózsám, kapuda, hadd kerüljön a radat, szita-puta péntek, szerelem csütörtök, dobd fel. Rajta, leszakadt a fajta, de mutatta meg. Szereted a népviseletet? Igen. Igen, szereted. Na jól van. Mit fogsz énekelni? Csipkefa bimbója. Csipkefa. Tudod, hogy mi ez a csipkefa? Igen. Igen? Hát tudod mondani nekem, hogy mi ez a csipkefa? Csipkefa bimbója. Nem kincsem, hogy mi az a csipkefa? Az, hogy leszakadt. Hogy leszakadt? Nagyon jó. Na jó, ahogy megbeszéltétek a tanárbácsival, akkor először a zenekar kezd, jó? Úgy fogjátok indítani a dalt, jó? Jó. Figyelj csak oda szépen a zenekarra. Rita, bum, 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 szakadt róla. Fa bimbója, szakadt egyet róla. Rita, bum, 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 szakadt egyet róla. Csipkefa bimbója, kihallott az útra. Rita, bum, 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 szakadt egyet róla. Arra ment Jánoska, szakadt egyet róla. Rida, bum, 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 szakadt egyet róla. Csak azért szeretnék falu végén lakni. Rida, bum, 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 falu végén lakni. Arra járt a rózsa az ötvéti takni. Rida, bum, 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 az ötvéti takni. Jaj, de szép masnyaid vannak. Vedd kérlek a kezedbe a mikrofont. Ügyes vagy. Nagyon jó. Mehet is jó, ahogy megbeszéltétek a tanárbácsi. Láttál-e már valaha csipke-bokó rózsát, csipke-bokó rózsa közt, két szál majorannál?
napom, hadd tegyen fejembe, hogy nem nézem minden lány ragyogó szemembe. Ki is hoztak a lapját, fejébe is tette, nem is nézett minden lány ragyogó szemébe. Én vagyok Györfi Balázs. Nagyon üdvözlünk téged. Úgy emlékszem, hogy táncról fogsz énekelni, igaz? Igen. Igen, szereted a táncot? Igen. Nagyon jó. Na akkor halljuk, táncoltasd meg Juliskát. Hopp Juliska, hopp Máriska, gyere vélem egy pár táncra, gyere vélem egy pár táncra. Fogd a pontyot, hogy ne lógjon, hely, hogy a hajfű ki ne hújjon, hely, hogy a hajfű ki ne hújjon. Itt kell járni, úgy kell járni, Csári Kati tudja, hogy kell járni, Csári Kati tudja, hogy kell járni. A következő csipet csapat Szabó Bokor Ildikó tanárnőnek a mentoráltjai, méghozzá Voloncs Zsejke, Pável Nóra, Voloncs Kincső Vivien és Bálindi Gyopár. Nagy szeretettel várjuk őket ide a színpadra. A kísérő zenekar tagjai pedig Ferenc Brigitta, ő furulán fog játszani, és Fülöp Henrietta, ő zongorán kísér. Hát akkor, Zsejke, gyere, kezdjük! Mit szólsz? Jössz? Gyere, itt van a mikrofon. Gyere, gyere. Szervusz Nóra, kezedbe tudod venni? Ég a világ
Mondd meg, babám, vagy őzöm meg, miért haragudtál rám, úgy megszegvagy, nem üzenem, nem így mondom, mert én teret nem rakszom. Sárga csíkó csengő rajta, vajon hová megyünk rajta? Húsedáli, húsedon, majd elmegyünk valahova, kocsis róza udvarába, húsedáli, húsedon. Betekintünk az ablakon, kikártyázik az asztalon, húsedári, húsedon. Kocsis Pista karosszékben, cigánykártya a kezében, húsedári, húsedon. Kocsis róza későködik, a tükörben vigyezkedik, húsedári, húsedon. Ugye, Jani, szép is vagyok, éppen hozzád való vagyok, húsedári, húsedon. Szép is vagy te, jó is vagy te, csak egy kicsit csalva vagy te, húsedári, húsedon. Az elkövetkezendőkben pedig újabb 3 kislányt hallgathatunk meg, a következő dalokat fogják előadni. Jöttem karikán, kimosom a zsebkendőmet, és Farkas Ilka bőszoknyája. Bán Zsolna, Péter Orsolya és Baros Anita. A tanárnéni, aki pedig segített nekik, Diákonú Mónika tanárnéni. A zenekarban pedig Bezsár Norbertet látjuk zongoránál, és Bagoly Norbertet gitárnál. Jöttem karikán, kicsit aligán, hallom még a fülem hulla, énekel a fán. Koldék kocog
csipkáfába, hoppodári, hopp, hopp, hopp. Nem a csipkáfa fogta meg, íjúj, hanem Marci markolta meg, hoppodári, hopp, hopp, hopp. Eresz Marci az ott námad, íjúj, lesz tomborít, lesz anyámat, hoppodári, hopp, hopp, hopp. Következő csipet csapat pedig Fábián Csaba tanár úrnak a kedves diákjai, mini diákjai, Kertész Erna Laura és Bartók Eszter. Zenekarban pedig két klarinétos hölgyet hallgathatunk, aki közül az egyik zongorát fog kísérni, Negyeszai Anita klarinéton és Todor Andrea zongorán. Következő kvártett 4 emberből fog állni, egy kisfiúból és 3 kislányból. Porkoláb Tamás, György Kincső, Antalka Júlia, Pálfi Blanka. És aki segített nekik tanárbácsi, az pedig Szabó Sebők Áron tanár úr. A kísérő együttes pedig Kertész Júlia hegedűn, Tóth Biborka gitáron, és Bezsán Norbert pedig zongorázni fog. Ifja palota, zöld az ablaka, gyere ki te Tuba Józsa, Mája Viola. Én azt megteszem, Katát elveszem, ő dolgozik, én megalszom, este megvejem. Kicsi vagyok én, majd megnövök én, esztendője
hasonló négyest, ugyancsak 3 kis hölgy és egy kis úr következik. Ardelán Dániel tanár úrnak a mentoráltjai. Név szerint pedig Sós Réka, Timárú Anett, Fésűs Henrietta és Szabó Zalán. Addig elmondom, hogy a zenekarban ismét Kertész Júliát láthatjuk és hallhatjuk, és a zongoránál pedig Kirsen Lóránő. Anyám, vidész, anyám, elfestett a csizmám, elfestett a csizmám, ki várja még imán, lányom, vidész, lányom, csipeltünk a nyáron, áradjuk az ápán, veszünk úgy csizmácskát. Ügyes. A csidári hegyek alatt régen esett a hő, az halottak kis angyalok véledesen elaló. Kitörted a kezedet, így hát kedves kis angyalok, nem lettek a téren. A bótlátók az ég alatt egy madarat repülni, de szeretnék a rózsának egy levelet küldeni. Repülj, madár, ha
Az utolsó két óvodalnokunk következik, Tódor Fanni és Gáspár István, aki fehér liliomszálat is, aki nem lép egyszerét fognak énekelni. Üdvözlünk titeket itt a színpadon! Fehér liliomszál, ugorj a Dunába, támaszd meg oldalad, két aranypálcával, meg is imagodjál, meg is mosakodjál, törüld meg arcodat valaki kötényébe. Akkor most titeket fogunk szórakoztatni, főleg kisgyerekek, mégpedig Miklós Csilla tanárnőnek a Kezdő Furulja csoportja fog nekünk előadni tavaszi dalokat és gyermekdalokat, amikbe be lehet majd kapcsolódni, jó? Amiket majd lehet együtt énekelni. Énekelni fogunk együtt? Mit szóltok? Igen? Nagyon jó, örvendek.
három kategóriában osztályoztunk. Az egyik a tisztaságra, tehát a legtisztábban éneklő, akkor a hangszín, azaz a legszebb hangszín, és hát a legjobb előadásmód a harmadik. De nem ez a sorrend, van olyan is, amikor egyszer adhattunk volna mind a három kategóriából díjat. A zsűritársakat azért megkérem, hogy csak jöjjenek fel, hogy az érméket is tudjuk kiadni. És hát akkor, ha jól tudom, most az következik, hogy a gyerekek feljönnek a színpadra. Először is a hangszínt nézzük. A legszebb hangszínű énekesek azok: Timáru Anett, Antalka Júlia, György Kincső, Boros Anita, Fülöp Apor, Boloncs Zsejke, Boloncs Kincső Vivien. Nagyon-nagyon szép hangszínetek van. És még színpadi mozgás is volt, meg tisztaság is. Úgyhogy nagyon nagy énekesek lehettek még. Na, haladunk tovább. Következzék a legtisztább hangú énekesek kategóriája. Ide tartozik Tódor Fanni, Fésűs Henrietta, Sós Réka, Pálfi Blanka, Bartók Eszter, Péter Orsolya, Pável Nóra, Gondos Noémi. Ők a legtisztábban éneklő oldalnokok. És hát a következő kategóriában a legtalpra esettebbek, legszimpatiasabb, színpadra teremtettebb óvodalnokoknak a névsora: Gáspár István, Szabó Zalán, Porkoláb Tamás János, Kertész Erna Laura, Bán Zsolna, Gál Máté, Györgyfi Balázs,
És végül, de nem utolsó sorban, Bálint Gyopár Aisha. És hát úgy érzem, hogy megérdemelnek egy jó nagy vastapsot az idei jövedalmatok.